Megjött a sushim Kínában! Ma arra gondoltam, hogy elviszlek benneteket egy különleges kalandra. Hamarosan gyorsvasútra pattanunk, és átsuhanunk vele Shenzhenbe, egy olyan városba, ahol tényleg úgy érzed, mintha már a jövőben sétálgatnál. És ott kipróbálunk valamit, amit már én is nagyon várok, egy drón fogja kiszállítani az ebédemet. Kíváncsi vagyok, hogy milyen érzés, amikor a csomagot tényleg az égből pottyan le eléd. Ha kíváncsi vagy, hogy milyen egy ilyen kicsit másféle nap, mint amihez otthon hozzászokhattunk, akkor gyere és tarts velem, nézzük meg együtt, hogy milyen egy ilyen nap Kínában. Egyetlen nap sem indulhat valami incsiklandozó reggeli nélkül, úgyhogy arra gondoltam, megmutatom nektek azt a sarki kis reggelizőt, amit egy kedves helyi család üzemeltet, és ott fogunk enni changpent, vagyis rizstészta tekercset, amire én már rá vagyok függve, és rituálésszerűen minden reggel ott indítom a napomat. Úgyhogy gyertek és fedezzük fel együtt! Nagyon szégyellős és visszafogott, ezért az arcát nem igen filmezem. Nézzétek csak, hogyan készül a changpent. Ez a hófehér, selymes rizstészta az alapja, amit először is megken egy tojással, ezután pedig jön rá egy adag talált hús és egy kis friss póréhagyma, majd az egész megy is bele ebbe a gőzölő szerkezetbe. 但是这个是我英语的说，现在我想匈牙利语给匈牙利人看。它这个抖音这是 YouTube， 什么是 YouTube？ 不一样的。 Oda nézzetek, milyen szépen megpárolódott. Na, de most jön a trükkös rész. Ezzel a két fehér lapátszerű eszközzel először is ügyesen feltekeri, majd kis falatokra darabolja, hogy könnyebb legyen megenni. És kész is. Illetve hoppá, előbb jön rá illatos mogyoróolaj, szójaszósz, egy adag csiliolaj és egy kevés savanyúság. Tökéletes! Annyira kellemes textúrája van a rizstésztának, annyira puha és lágy, és annyira finom benne a töltelék, és meg van bolondítva egy kis savanyúsággal, ez ilyen zöld chili paprika, savanyúságként elkészített gyömbérrel, és a tetején van chili, szójaszósz, és egy kis mogyoróolaj, és ez az ízkavalkád egyszerűen tűzijáték. Ha itt jártok, meg kell kóstolnotok. Ez tipikus dél-kínai kantoni étel. Ugye látjátok, hogy ez az étterem egyáltalán nem a legmodernebb, nem a legszebb dizájnnal rendelkezik, de itt ez teljesen tudatos, és nagyon sok ilyen helyi étterem van, ahol ugyanígy gondolják, hogy egyáltalán nem fektetnek nagy hangsúlyt a külcsínre, nincsen hangzatos marketing, teljes mértékben az ételen van a hangsúly. És úgy gondolják, hogy inkább ez az, ami ide csalja a vendégeket, tehát ilyen egyszerű mentalitásuk van. Nekem ez amúgy valahol nagyon szimpatikus, mert így nekem ez valahogy nagyon szimpatikus, mert így nem csak egy jót eszek és jól lakok, hanem egy kicsit így otthon is érezhetem magam, meg így kényelmesen. És az étel az tényleg 5 csillagos. Közben el is fogyasztottam, és ahogy nézem az időt, nagyon kell sietnünk, mert le fogjuk késni a gyorsvasútat Shenzhenbe. Szerencsére elég közel lakom a vasútállomáshoz, úgyhogy mehetünk a motorommal. Megérkeztünk a nyugati pályaudvarra. Egy kicsit úgy néz ki egyébként, mint egy reptér, pedig ez egy úgynevezett kisvárosnak a vasútállomása. Látom is, hogy 12:21-kor a 4-es check-inhez kell menni. Kínai karakterekkel van megadva, de ha valakinek gondot okoz, akkor ott van a járatszám, mint a repülőgépeknél is szokott lenni. Let's go! Business classon fogunk utazni. Nem az én ötletem volt, sajnos már csak ilyen jegy maradt, ugyanis nagyon hamar el szoktak
kelni, így lemaradtam a turista osztály jegyekről. Marad a business class, amit még soha életemben nem próbáltam ki. Nekem is nagyon izgalmas lesz felfedezni. Én már a WeChat-en megvettem a jegyem, így nincs más dolgom, mint a megfelelő check-in kapunál beszkennelni az útlevelem, és mehetek is. Elméletileg néhány perc és meg is érkezik a vonat, felszállunk és irány Shenzhen. Wow! Most egy Budapest-Balatonfürednek megfelelő távolságot fogunk megtenni, de ezekkel a nagysebességű vonatokkal egy szempillantás alatt átsuhanunk. Nézzétek, a perronon még azt is jelzik, melyik kocsi hol áll majd meg. Nekünk a bordó színű 8-as kell. Meg is jött a mi vonatunk, ezzel a szép kis csinos vonattal fogunk menni Shenzhenbe. Milyen hosszú orra van. Ez lesz az én helyem. Szóval így néz ki egy business class. Sokkal kényelmesebbek a székek, sokkal kevesebb utas van. Hát a többit majd meglátjuk. Adnak kis párnát is. Üdvözölnek bennünket választható itallal. Én kólát választottam. Kaptam egy ilyen kis ajándékot is. Gyertek, bontsuk ki, hogy mi van benne. Szárított mangó és egy kis keksz. Illetve ez szárított mandarin. Szerintem ez New Raw, ami szárított marhahús. Másik fajta keksz. Közben már egy alagútban vagyunk. Tök jó, ezzel el leszek egy darabig. Kaptam az ebédemet, nem is tudtam, hogy ez is benne van az árban. Akkor nézzük meg, hogy mi mindent fogok enni. Kaptam egy ilyen dobozos levest. Ez krumpli, hússal, zöldségekkel, ez meg ilyen tipikus kínai, hát nem is tudom, hogy hús. Szerintem nem sok húst látott, de ezt általában nem annyira szeretem. Itt közben láthatjuk, hogy jelenleg 258 km/h-val megyünk, és egyre gyorsul. Mindezt itt a fedélzeten egyébként egyáltalán nem lehet érezni, tehát simán eleszegetek itt az ölembe egy csomó kajával, és közben gyönyörködhetem a kínai vidékben. Közben megosztok veletek néhány számomra teljesen meghökkentő tény. Kína az elmúlt 15 évben felépítette a világ legnagyobb gyorsvasút hálózatát. Mára már összesen 45 000 kilométernyi gyorsvasútvonal van, ami hosszabb, mint a világ összes többi részén lévő összesen együttvéve. És minden évben 2000 kilométernyit még hozzáépítenek. És a kisvárosokba is bejut a szupervonat, hisz ezek az egész országot átszelik, és összekötik a falvakat a metropoliszokkal. Olyan helyekre is eljutsz, amikről még sohasem hallottál. Olyannyira pontos, hogyha esetleg nagyon ritkán előfordul, hogy 5 percet késik a vonat, nem győznek elnézést, bocsánatot kérni. Egyébként hihetetlenül gyorsan építkeznek. Olvastam, hogy előfordult olyan, hogy egy teljes vasúti kereszteződést megépítettek 9 óra alatt. Volt olyan is, hogy egy vasútállomást egy nap alatt. Hát nem vesztegetik az idejüket. Irány a város! Hallgassatok velem kínai rappet a taxiban! Meghozott a taxis a Shenzhen Central Parkba, és itt fogjuk kipróbálni a híres drón kiszállítást. Azért erre a parkra gondoltam, mert ez egy csodaszép trópusi park, és a nagyvárosnak szerintem egy klassz kis kontrasztot ad, hogy most itt vagyunk, és együtt próbáljuk meg felfedezni és megtalálni, hogy hol is van pontosan ez a drón leszálló pálya. Valami csoda, hogy milyen madárhangok vesznek körül. Nem tudom, hogy halljátok-e. Na, ez milyen madár lehet? És nézzétek, azt hiszem megtaláltam, ott lehet ez a sárga kis bódé. Szerintem ez a drón kiszállító állomás.
Spongyabobos, ha jól látom. Hát milyen cuki! Jaj, de aranyos! Rengeteg ilyen állomás van elszórva a városban, és 2026-ra csak Shenzhenben 1200 drón le- és felszállóhely létrehozását tervezik. Nagyon kevés ember van itt, ami annak köszönhető, hogy hétköznap van, ez egy random kedd, és az emberek ilyenkor dolgoznak. Annak ellenére, hogy nincs angolul feltüntetve, hogy hogy működik, egész jól elmagyarázza, hogy ezt kell beszkennelni, szerintem a WeChat-tel, kiválasztjuk a címet, pontosítjuk, majd megnézzük, hogy miket lehet rendelni, és kifizetjük. És akkor remélhetőleg néhány percen belül megérkezik a drón onnan a magasból. Na akkor nézzük, beszkenneljük. Igen, mindenféle cukis, pongyabobos ajánlatok közül lehet választani mindenféle árkategóriában. Itt látjuk, hogy egy csomó más étterem is van egyébként, szóval nem kötelező nekünk spongyabobot választani. Ezt nézzétek, még akár tortát és sütiket is választhatunk, kávét, bubble tea-t, de mindenféle gyümölcsös, joghurtos italokat is. Elég sok a választék, mindenféle dolog közül lehet itt rendelni. Sushit fogok választani, méghozzá egy ilyen kis sushi tálat. Oké, azt hiszem megtaláltam. 55 yuanba kerül, kiválaszthatjuk, hogy kérek szépen evőeszközt hozzá. Úgy látom, hogy kb. Egy ilyen fél óra múlva fog megérkezni. Nagyon bízom benne, hogy az alkalmazáson lehet követni, mert annyira szeretném felvenni, ahogyan ide repül a drón, és meghozza a sushimat. Vagy remélem nem éppen kikapcsol majd az agyam, és lemaradok az egészről. És kész, kifizettem. Várhatjuk, hogy megérkezik-e. Igen, és egy ilyen kis sárga idővonalon mutatja. Halljátok ezeket a madarakat? Tök jó! Miféle madár lehet ez? Bárcsak látnám. Közben megzabálnak a szúnyogok, elfelejtettem szúnyogírtót hozni. Jött egy néni, és most ő is a csodájára jár ennek a találmánynak. Még elmagyarázza, hogy hogyan kell a dobozból, tehát eleve, hogy hogyan kell kinyitni a dobozát, és ide össze kell hajtani egy megadott módon, mert ezeket újra hasznosítják. Menjünk körbe. Aha, itt is vannak ilyen szélforgó, akármicsodák, ilyen szélkakasok, nem tudom pontosan mi a neve. Itt van hozzá ilyen kis szekrény, ahol gondolom meg lehet szerelni, hogyha valami van. Karban lehet tartani, itt is. Ott van a Meituan cég logója. És itt van a képernyő a legelején, a telefonszámok utolsó 4 számjegyét kell ide megadni, és akkor itt kinyílik majd ez a kis fiók. Most már csak akár 10 perc múlva is jöhet. Nagyon várom! Hát ez olyan izgalmas. Azt hiszem, hogy látom, ott jön. Ott jön a távolban, Jézusom! Na most már hallok valami drónos zümmögést. Hol vagy? Egyre jobban hallom. Ott van! Wow! Hát ez de komoly. Szia! Megjött a sushim Kínában! Aha, leszállt a tetejére. Szerintem most engedi bele, ugye, ebbe a bódéba. És most visszamegy. Ja! Hát ez tök jó, emberek. Hát igen, Kínába így is megebédelhetsz. Viszlát! És sok-sok szép repülést még. OK， 叮柜门已咚。打开，请尽快取出餐箱，并将餐箱放入空投柜旁的回收处。 Megjött a sushim. Hát jó étvágyat. Így néz ki.
amit a drón hozott nekem valahonnan messziről, és most ezen az állomáson kibontom. Kis téplőzárral kell kinyitni. Itt a sushim. És jó hideg. Igazából csak szét kell hajtani, és már mehet is. Ez később újra lesz hasznosítva. Most pedig együnk. Csinálok egy kis unboxingot itt. Van benne pálcika, wasabi és szójaszósz, és természetesen a sushi tál. Friss és jó hideg. Megpróbáljuk úgy kibontani, hogy ne az ölembe kössön ki az egész, és hogy ne is szemeteljünk. Ez nekem nagyon tetszik, ezt tök különleges dolognak tartom, hogy ilyen létezik, és elérhető az ilyen földi halandók számára is, mint én, meg a kínaiak. És biztos, hogy lesznek olyan emberek, akik azt mondják, hogy hát ez hülyeség, most mi értelme ennek az egésznek, hogy én itt a park közepén drónnal hozatok magamnak ebédet. Igen, nem tudom megérteni ezeket az embereket, de nyilván lesznek ilyen hozzászólások. Viszont gondoljatok bele, hogy nem csak ételeket szállítanak így, hanem egy csomó gyógyszert, orvosi műszert, nagyon-nagyon fontos dolgokat kórházak és városok között, ami akár életmentő is lehet, hiszen nem akad el a tömegben, a dugóban, sokkal gyorsabban odaér a házak között, fent a magasban, bármi, amit szeretnének szállítani. Szóval próbáljátok egy kicsit ebbe is belegondolni, hogy mennyi előnye van, mennyi mindent köszönhetünk ennek az új technológiának. Közben pedig kezd beesteledni, és egyre több ember, család, gyerekek jelennek meg itt a parkban. Kb. Már úgy néz ki, mintha gyereknap lenne egyébként, de nem. Ez csak egy indokolatlan kedd egy teljesen random kínai parkban. Egy tök érdekes dolgot találtam, ahogy itt sétálok, hogyha ebben a parkban úgy érzed, hogy ez egy kicsit túl sok, egy kis nyugira van szükséged, akkor itt van mögöttem egy doboz, egy hangszigetelt fülke, ahol egy kicsit megpihenhetsz és zongorázhatsz is. Megkérdeztem egy helyi lányt, mi a véleménye Shenzhenről. What do you think of Shenzhen? I'm like the Shenzhen. You like Shenzhen? Because the peoples of all younger. Yeah. Yes, younger is so beautiful and and 就是很包容。哦，很包容。对。而且工作的性质就是工作有很多，所以我觉得深圳很好。哦，是 it is young city. Yeah, a young city. Yes. If you work hard, you're good. Yes. Okay. So I like Shenzhen. Good to know that. Bye. Ez itt Shenzhen, egy város, amit a nyugaton alig ismernek, pedig Kína egyik legmodernebb, leggyorsabban fejlődő városa. 17 millió ember otthona. Gondolj bele, 17 millió lélek. Aztán jön a meglepetés, még ebben az őrült tempóban is bőven megfér a nyugalom. A helyiek nyitottak és barátságosak, gyakran ők is máshonnan érkeztek. Akár csak te vagy én, hamar beleolvadsz a pezsgésbe. És amikor este lemegy a nap, és kigyúlnak a fények a felhőkarcolókon, egyetlen gondolat jár a fejemben. Ez tényleg a jövő, és én benne sétálok.